Íme egy szép és jelképes szoborral gazdagodott ismét az Ópusztaszéri Emlékpark. Engedjék meg, hogy mindannyiunk nevében köszönetet mondjak azoknak, akik szívügyüknek tartották, hogy a Nemzeti Összetartozás emlékművét itt ma felavassuk. Köszönjük a Magyar Állami Népi Együttesnek, Herczkó Ágnes népdalénekesnek, a Kormorán zenekarnak, hogy közreműködésükkel még emlékezetesebbé tették az avatás percet.